50 évesen egy súlyos sztrók után rájöttem, hogy az élet adott nekem még egy esélyt. Ezért döntöttünk. Kezdjük újra. Külföldön. Ketten. Mindent előről. Azóta több mint 10 év telt el, 10 év tanulás, küzdelem, öröm, bánat és rengeteg felismerés. Ez itt a mi történetünk. Nehézségekkel, mosollyal, új célokkal. Ez nem csak egy utazós vlog, ez a valóság a mi szemszögünkből. Tarts velünk! Ez itt a harmadik menet. Sziasztok! Tisztelettel üdvözlök mindenkit a harmadik menet csatornán. Elnézést kérek érte, de már is egy témaidegen videó következik, amely viszont azt hiszem, hogy sokakat érdekelhet. Feleségemmel már hónapokkal ezelőtt eldöntöttük, hogy megnézzük Rómát, és az eddig itt eltöltött 2 nap, most már több mint 2 nap, és szolgált elég sok tanulsággal, úgyhogy úgy gondoltam, hogy ezt megosztom veletek. Összesen 4 napot szándékozunk itt tölteni. A sors úgy hozta, hogy ebbe a 4 napba beleesett Ferenc pápa halála utáni temetés és az összes azzal kapcsolatos mizéria és zűrzavar. Ezekről is mesélek majd nektek néhány sorban. Ez a videó és az összes többi is az általunk ténylegesen megtapasztalt dolgokat fogja megmutatni, a tőlem elvárható, erősen szubjektív nézőpontból. Videóban megmutatok néhány a főbb nevezetességekbe való gyorsabb bejutással kapcsolatos dolgot, amelyek tudnivalót, amelyek talán nem mindenki számára egyértelműek, és azt hiszem, hogy ez sokaknak segíthet a gyorsabb, esetleg sorbanállás nélküli bejutásban. 2025-ben egyébként több az ide látogatókat is érintő változás történt Rómában és a Vatikánban is. Tapasztalataink ismertetése segítséget nyújthat azok számára, akik a közeljövőben szándékoznak ide utazni és megnézni a különböző nevezetességeket. És hát akkor következzék a beszámoló. Elnézést kérek itt a hunyorgásért, de e pillanatban is, hát majd pestélyesen szólva ezzel süt a nap, és széthunyorgom magam, napszemüveget pedig nem szerettem volna most fölvenni. A Vatikáni Múzeumok kertjének egyik helyszínén vagyok most e pillanatban, és megfordulok a kamerával. Arra látjátok a Szent Péter bazilika tornyát. Az időjárásra panaszunk nem lehet, úgyhogy következzék a videó. Sziasztok ismét! Most már itthon vagyok, szóval amennyiben láttad az első bemutatkozó videómat, a háttér újraismerős lehet. Ha pedig esetleg nem láttad volna, kérlek nézd meg, itt valahol megtalálhatod. Mint arra utaltam a bevezető videóban, ez a videó nem elsősorban a római nevezetességek bemutatására koncentrál, arra annyi film elérhető a YouTube-on és egyéb helyeken is, hogy több se kell. Például a YouTube-ra konkrétan kb. 3 vagy 4 héttel ezelőtt felkerült egy Rómáról szóló dokumentumfilm, amely nagyszerűen bemutatja a nevezetességeket, sok hasznos információt tartalmaz, viszont a benne mutatott képek évtizedekkel ezelőtt készültek, és messze nem a mai állapotokat tükrözik. E videó tartalma pedig 2025. április végén készült. Később majd láthatjátok, hogy a mai Róma messze nem úgy néz ki, mint ahogy az a fented említett filmben látható. E videóban sokkal inkább arra koncentrálok, hogy hogyan előzhető meg a hosszas sorban állás, különösen a Szent Péter bazilika és a Vatikáni Múzeumok esetében, de a Kolosseumban és a Forum Romanumban történő gyors bejutásról is szó lesz, valamint a Trevi kúttal kapcsolatban is ejtek majd néhány szót. Csak érintőlegesen bár, de foglalkozni fogok majd a tömegközlekedéssel és a taxival is, és hogy milyen is volt ez a 4 nap Rómában az én szemszögömből, ez pedig ki fog derülni a videóból. Mindenek előtt meg kell említenem, hogy 2025 jubileumi év, vagyis szent év,
Az első rendes jubileumi évet 8. Bonifác pápa hirdette meg még 1300-ban, és a rendes jubileumi évek azok 25 évente ismétlődnek. Ezt a rendet néha megtörheti egy-egy rendkívüli szentély beiktatása maximum. A legutóbbi jubileum 2000-ben volt, tehát 2025 lett a következő rendes szentév, amely 2024. december 24-én kezdődött, és 2026. január 6-áig tart. A jubileumi év első napjaimban Rómában kinyitják a Szent Kapukat, elsőként a Szent Péter bazilikában, aztán a Lateráni Szent János bazilikában, a Santa Maria Maggiore bazilikában, végül a falakon kívüli Szent Pál bazilikában. És a jubileumi év pedig a Szent Péter bazilikában lévő Szent Kapu bezárásával ér véget, majd 2026. január 6-án. Ebben az időszakban, tehát bő egy éven keresztül Rómában különböző események zajlanak, jubileumi összejövetelek, rendezvények, előadókkal, amelyeken az egyházon belül különböző csoportokat ünneplik. Az Olasz Országos Turisztikai Kutatóintézet szerint 2023-ban mintegy 13 millió látogatója volt a városnak, akkor is tömeg volt. 2025-ben a zarándokok áradatára való tekintettel mintegy 35 millió látogatóra számítanak, és mint mondtam, már 2023-ban is rengeteg volt a turista Rómában. Ezek miatt szerintem hasznos lehet jó előre tudatosan felkészülni a római utazásra, hogy lehetőleg elkerülhető legyen az extrém tömeg, a hosszas sorban állás, de hogyan is lehet ezt megcsinálni? Egyszerűbb, mint azt gondolnátok. Kezdjük magával a jubileumi évvel kapcsolatos szerintem fontos tudnivalókkal. A hivatalos honlap címét láthatjátok kiírva is, de a videó alatti leírásban is szerepelni fog természetesen. Fontos tudni, hogy minden vatikáni helyszín hivatalos oldalának webcíme a .va végződéssel végződik, viszont a vatikáni és más különböző nevezetességekhez jegyeket, túrákat sok más, például com és egyéb végződésű webcímen is kínálnak. Ezek nem hivatalos vatikáni oldalak, hanem külső vállalkozások, irodák, utazási irodák, akik nyilván nem ingyen dolgoznak, tehát nem feltétlenül a legolcsóbbak. Kétség nem férhet ahhoz, hogy a belépőjegyeket a legkedvezőbb áron és a legmegbízhatóbb módon a hivatalos weboldalakon lehetséges beszerezni. És azt is meg kell jegyeznem, hogy a weboldalak alapesetben, mint ez is például angolul, spanyolul, franciául, németül, portugálul, stb. Szuahilül, kínaiul, óhéberül, de magyarul nem beszélnek, bár manapság már azért a webböngészők önálló fordító programjai, hogy úgy mondjam, egészen jól lefordítják az oldalakat. Én maradok az angol nyelvnél. Tehát itt vagyunk a jubileumi weboldalon. Nagyon sok elérhető információ van, ezen belül én csak 2 dologra hívnám fel a figyelmet. Az egyik a naptár, a kalendár, ahol a Calendar of Major Events, tehát a fontosabb, kiemelt események listáját tekinthetjük meg. Ez abból a szempontból, egészen látjátok, 2024. december 24-jel kezdődik, tehát ez az egész jubileumi évre vonatkozó tervezet, illetve rendezvények listája, hogy úgy mondjam. Mondjuk most aktuálisan, május 30-a és június 1 között a családok, a gyerekek, a nagymamák vagy nagyszülők és az idősek ünnepe, hogy úgy mondjam, lesz, tehát ővelük kapcsolatos rendezvények lesznek. A jelzett időpont, én azért mondom, hogy nézzétek meg ezt, mert az itt jelzett időpontokban egyébként is zsúfolt Rómában még extra mennyiségű látogatóra kell számítani. Ezt mi is megtapasztaltuk, mert éppen ezen ismeretek hiányában pont a fiatalok jubileumnak a hétvégén voltunk Rómában, az eredményt pedig láthatjátok itt a mögöttem látható videón, amely egyébként a Lateráni Bazilika előtt készült, és ahol normál esetben csak néhány turista lófrál. Tehát látogatásunk tervezésénél érdemes ezeket az időpontokat elkerülni. A másik, amit itt meg szeretnék említeni, az a zarándoklat menüpontban, Pilgrimage, itt van,
Az zarándoknak menüpontban a Registration of Holy Doors, tehát hogyha valamelyik szent ajtón szeretnénk bemenni, ugye a 4 adott bazilikába, a Szent Péter bazilika, a Santa Maria Maggiore, a Laterane bazilika és a falvakon kívüli Szent Pál, azt hiszem, bazilikába, azt itt tehetjük meg, ha rábökünk, regisztrálhatunk itt a portára, nem tart semmiből, egyébként néhány adatot kérnek, nyilván ki kell tölteni, el kell menteni, és ennyi az egész. Meg kell jegyeznem, hogy a 4 esetből 3-szor a Szentkapukon keresztül mentünk be a kérdéses bazilikákba, soha sehol nem kellett felmutatnunk a regisztrációnk meglétét, de célszerű biztosra menni, ráadásul a regisztráció ingyenes, és tényleg csak néhány percet vesz igénybe, hát akkor miért ne csinálnánk meg? Tehát eljutottunk ide, ugye visszamegyek, eljutottunk ide a zarándoklat, regisztráció a szent ajtókra, rábökünk, és regisztrálunk erre a portára, kitöltjük ezt a néhány adatot, nevünk, e-mail címünk, amit meg kell erősíteni, és hogy milyen nyelven akarunk kommunikálni, magyarul ne akarjunk, itt sem el kell fogadnunk természetesen a feltételeket, elmentjük, és utána megkapjuk az e-mailt, amelyben benne lesz a szükséges vonalkódos regisztrációs kártya. Amennyiben erre szükség van, akkor oda be kell mutatni, aztán minden szó nélkül beengednek, de említettem, tőlünk nem kérték, de ne felejtsétek el azt sem, hogy mi éppen Ferenc pápa halálának a idején voltunk ott, tehát a halálát követő hétvégén voltunk Rómában, és emiatt minden borult. A megszokott turistáradat is kiegészült a helyiekkel, akik meg szerettek volna emlékezni a pápáról, és hogy más nem mondjak, minden templomban, akármikor, akárhol, tényleg bármikor mentünk be egy templomba, mindenhol tömeg volt, és mindenhol mise volt, énekeltek, stb. Nyilván ez sem az átlagos hétköznapok rendje. És akkor most térjünk át a talán leghosszabb ideig tartó sorbanállás elkerülhetőségére. Ez a Szent Péter bazilikába való gyors bejutás. 2025-re megújították a honlapjukat, benne a jegyvásárlási procedúrát is. Alapeset, hogy Rómában minden templomban, így a Szent Péter bazilikába is ingyenes a belépés, tehát belépőjegy sem létezik. Mégis lehet foglalni valami ilyesmit, és ezzel elkerülhető a hosszas sorbanállás. De hogyan? Először is nyissuk meg a bazilika hivatalos weboldalát a megfelelő webcímen, ez a link is benne lesz természetesen a leírásban lentebb. A weboldal eredetileg olaszul, angolul, spanyolul és franciául beszél, én angolul beszélek, valamennyire maradok az angolnál. Jegyet szeretnék vásárolni, tehát rákattintok a book gombra, a vásárlás gombra, és itt mindjárt találkozunk néhány lehetőséggel, külön a bazilikába, amennyiben a dómot is meg akarnánk látogatni, esetleg a kincstárba vagy a nekropoliszba szeretnénk bejutni. Itt a nekropolisznál meg kell említenem, hogy ez egy teljesen különálló foglalási módszer, egy e-mailt kell írni, erre az e-mailre majd egy idő múlva válaszolnak, vagy nem válaszolnak, egy nap csak 20 embert visznek le ide a nekropoliszba, tehát ez egy teljesen különálló dolog, ezzel én most nem is foglalkoznék, viszont a többi helyre, a bazilikába, a dómba és a kincstárba a foglalás gyakorlatilag azonos módon történik. Én most csak a bazilikába szeretnék menni, Juventus, vagy a képre is bökhetünk. Itt némi plusz információval kiegészítve találjuk meg mindazt, amit eddig is tudtunk, vagy eddig is megtudtunk volna. Meg akarjuk nézni, foglalni akarunk. És végre elérkeztünk a tetthelyre, ahol ténylegesen elkezdhetjük a jegyvásárlási folyamatot. Itt az, hogy most az a Customize and Buy gombra, vagy éppen itt kezdem el kitölteni, igazából teljesen mindegy, mert mint látjátok, ugyanazt a felugró ablakot kapjuk meg akkor is, ha oda bökök, és akkor is, ha ide bökök. A lényeg, mi a Vatikánba szeretnénk menni, tegyük föl azt, hogy mi május, 26-a és 29-e között leszünk ott, és ketten megyünk a feleségemmel, tehát egy kicsikét megemelem itt a létszámot, és ráindult a keresésre. A megnyíró új oldalon láthatjuk, hogy 2 személynél tartunk, és a
kiválasztott időintervallum, itt még csak az van, az ezen belül elérhető a bazilikával kapcsolatos lehetőségek felsorolását, illetve hát az árakat is egyből látjuk. Ugye itt mi simán a bazilikában, majd oda fogunk menni, de lehet menni a kupolába lépcsőkön, illetve lehetséges a kupolába menni lifttel is. Természetesen itt az árak különbözőek. Arra azért fel kell hívnom a figyelmet, hogy amennyiben lifttel szeretnél felmenni a kupolába, az szinte mindig sorban állással jár, a lift előtt mindig sorban állnak az emberek, és tulajdonképpen a lift az csak a kupola belső részén található belső kilátóra visz fel, ezzel összesen 231 lépcsőfok megmászását spórolod meg. De ha innen tovább akarsz menni a külső részen lévő körkilátóra, akkor még további 320 lépcsőfokot kell felmenni, azt viszont már csak gyalog lehetséges, egy nagyon keskeny szűk csiga lépcsőn ráadásul. Tehát, hogyha valaki a gyalogos verziót választja, akkor 551, ha jól számolom, lépcsőfokra kell készülnie, de a lifttel sem tud fölmenni teljesen odáig. Na de visszatérve a foglalásra, mi most a bazilikába szeretnénk csak menni, és itt újra, még mindig ugye, mivel itt csak egy időintervallum van megadva, még mindig a lehetőségeket kell tovább keresnünk, még mindig a bazilikánál vagyunk. Most egy megnyílt oldalon automatikusan egy 14 órai időpont van kiválasztva, mint látjátok, a napok üresek. Meg kell keresnünk azt a napot, amit ugye kiválasztottunk az előbb. 14 órakor bármelyik napon tudunk menni a bazilikába, de mi van akkor, ha mondjuk reggel 9-kor szeretnék menni, megint meg kell adni a napokat, tehát meg kell nézni, hoppá, tehát például szerdán nem tudnék menni 9 órára, mert akkorra nincsen jegy. Nézzük meg, hogy 10-kor tudnánk-e menni szerdán. Ez minden esetben nem tudunk menni. Most kíváncsiságból végig görgetem, még 11-re sem. Valószínűleg csak délután időpontok lesznek. Még 12-re sem tudunk menni. Lehet, hogy nem véletlenül adta. De 13 órára már tudunk menni, hogyha éppen szerdán akarnánk, de én reggel szeretnék menni változatlanul, tehát inkább egy másik napot fogok választani. Legyen ez mondjuk a kedd, mert előző nap érkeztem, nem biztos, hogy odaérek, és 9 óra az nekem teljesen jó, nem kell túl korán kelni, nem kell túl későn sem. Ezt a napot kiválasztom. Most már itt az aktuális nap szerepel, és az aktuális időpont, amit szeretnék 2 főre, összesen 14 euró. Kiválasztom. Itt egy kicsikét ellenmondásos, illetve félrevezetőnek tűnhet az oldal megjelenése, ugyanis újra megjelent az időintervallum, nem a konkrét nap, viszont itt fölül látható a kiválasztott nap, tehát május 27-e, 2 darab jegy, mind a 2 felnőtt, az 1 órával ne törődjetek, és 9 óra a bazilikában. Ezt akarjuk eltávolíthatjuk, akarunk, még nézhetjük. És érdekes módon nem itt kell megerősíteni a foglalást, hanem ide visszajönni a megtévesztő feliratok fölé, és itt mondjuk azt, hogy megerősítjük a foglalásunkat. Itt még egyszer megismétli az összes adatot a bazilikába, 2-1, felnőttek, 9 óra, úgyhogy itt már egész, ja és itt van, bocsánat, itt van a nap is, tehát az időintervallumon belül mozog, tehát ez egy kicsit félrevezető szerintem, de mindegy, tehát itt a 27-e és a megfelelő időpont, megfelelő személyek, 14 euró, ezt szeretnénk megvásárolni. Majd megkapjuk ezt az oldalt, megint csak, ugye ez folyamatosan itt van, tehát ez szerintem nagyon zavaró, de ez itt van, ne törődjetek vele. A lényeg az itt van, mert 27-én fogunk menni a bazilikába. Olyan, mintha egy útvonaltervet akarna nekünk összeállítani, ki tudja miért, én nem kértem rá. Na mindegy. Itt minden résztvevőnek meg kell adni az adatait, Mr., Mrs., akármi, vezetéknév, keresztnév, vezetéknév, honnan származik, születési idő, e-mail cím,
telefonszám, ezeket kötelező megadni minden csillagajel, tehát irányítószám, melyik város, és a második személyt is meg kell adni, de neki már jóval kevesebb adatára kíváncsiak. Ha akarunk még itt különböző információkat megadhatunk, ezek nem kötelezőek, viszont kötelező elfogadni a felhasználási feltételeket, és ezután tudjuk folytatni. Én nyilván nem tudok tovább lépni, mivel nem töltöttem ki ezeket az űrlap rubrikákat, ezután a bankkártyás fizetéshez jutunk. Ezután 3 e-mailt fogsz kapni, de nem egyszerre. Ezt ne kérdezzétek, miért van így, de így van. Az elsőt azonnal a vásárlás után, mely a vásárlás tényét visszaigazoló voucher tartalmaz, semmi mást. Jó, ha tudod, ez nem a jegy, erre későbbiekben nem is lesz szükség. Egyáltalán nem kell bemutatni sehol, ez pusztán a vásárlás tényét igazolja. A második e-mailt 48 órával a választott időpont előtt kapod, amelyben már a jegyünk lesz QR kódok formájában. Ez az, amit majd be kell mutatni a belépés során, és enélkül nem fognak beengedni, tehát ez legyen nálunk. Nem kell kinyomtatni, ez is megfelel telefonon. A harmadik e-mailt pedig 24 órával a foglalt időpont előtt kapod meg, amelyben ismét egy QR kód és egy link is lesz, amely az Audio Guide eléréséhez szükséges. Itt meg kell jegyeznem, hogy az Audio Guide nem tud magyarul. Ismét megismétlem, nem belépőjegyet vásároltunk a Szent Péter bazilikába, hiszen a belépés minden templomba ingyenes Rómában, így ide is. Hanem tulajdonképpen csak furcsa módon egy időpontra szóló hozzáférést a hivatalos Audio Guide-hoz. Felmerülhet a kérdés, hogy miért is van szükség erre a procedúrára, miért fizessek személyenként 7 eurót egy magyarul nem is tudó Audio Guide megvásárlására. Hát ezért. A videón a téren hömpögő sorban álló tömeg, az odaigyekvők sokasága látható, a sorban állás időtartamát megbecsülni sem merem. Van egy rokonunk, akik 3 évvel ezelőtt, március hónapban 2 esetben is visszamentek a bazilikához, de a hosszas sorban állás miatt inkább letettek a meglátogatásáról, pedig abban az évben még jubileum sem volt. De ugye nekünk van egyfajta időpontra szóló Audio Guide foglalásunk, tehát nekünk a jobb oldali kis keskeny folyosót kell kiválasztanunk ott a fal mellett a belépés során. Láthatjátok, tök üres. A kamerát mindig kikapcsoltam, amikor ellenőrző személyekhez érkeztünk, vagy közeledtünk, ezért magát az ellenőrzést nem láthatjátok. A második e-mailben küldött QR kódot kell bemutatni a keskeny folyosó bejáratánál, és itt is szükség van a személyes azonosság igazolására. Aztán később az oszlopsorok között az egyenruhásoknak is mutatni kellett a foglalásunkat, akik talán rendőrök voltak, ezt nem tudom pontosan. Majd a télen lévő sátornál is be kell mutatni elvileg, de tőlünk itt már nem kérték, csak simán átmentünk. És ez az a sor, amit végül is végig kellett állnunk, ez maga a biztonsági ellenőrzés, ami körülbelül 2-3 perc volt, innen pedig 2 út vezetett befelé, a bazilikába, az egyik a Szent Kapun keresztül egyenesen a bazilikába, a másik pedig a grotton keresztül a bazilikába. Ez utóbbi irány előnye lehet, hogy itt mindjárt a bejárat után WC és mosdó található, erről már beszéltünk korábban is. Az utóbbi irány másik előnye pedig, hogy ha felmegyünk a folyosó végén a lépcsőn, akkor egy kis belső terecskére jutunk, ahol kút is található, és mint Rómában minden köztéri kúton a víz iható, nem áthatódjuk. Innen pedig a grotton keresztül végül egy kis csiga lépcsőn átjutunk fel a bazilika közepére. Szerintem a sorbanállás elkerülése simán megéri a fejenként 7 eurót. A jeggyel érkező e-mailekben is figyelmeztetnek, hogy a foglalt idő előtt 15 perccel legyünk ott, mi ennél sokkal előbb mentünk, senki nem szólt érte, de az általánosan elfogadott tolerancia plusz-minusz 15 perc. Van egy még ennél is gyorsabb lehetőség, de az kizárólag külső szolgáltató által kínált vezetett túra során vehető igénybe, azok közül is csak azoknál, akik ezt egyértelműen kínálják. Persze ezek nem 7 euróba kerülnek, hanem annak a sokszorosába. Ebben az esetben a Vatikáni Múzeum megtekintése után egyből átvezetnek a Szent Péter bazilikába, tehát nincs szükség semmilyen sorbanállásra, sőt ismételt biztonsági ellenőrzése sem, hiszen
Az utóbbit már megtettük a múzeumok bejáratánál, és azóta nem hagytuk el a Vatikánt. De éppen ebben az évben, talán a jubileum miatt, ezen is szigorítottak. Ahhoz, hogy ezt az útvonalat használhassák, eddig is szükség volt az idegenvezetők számára egyfajta akkreditációra, és csak az ilyen akkreditációval rendelkező idegenvezetők vezethették át a rövid úton a csoportjaikat. Néhány hete viszont ezen is szigorítottak, már nem ingyenes az akkreditáció, hanem jó pénzért kell megvásárolni azt, és ez két dolgot is magával van. Nyilvánvalóan az egyik az, hogy az ilyen vezetett túrák még drágábbak lesznek, a másik pedig az, hogy ha mégis ilyen túrát választ valaki, mielőtt kifizeti az árát, győződjön meg arról, hogy valóban át tudják vinni a csoportot a rövidebb úton, nem csak elfelejtették esetleg frissíteni a honlapjukat. A másik hely, ahová a hosszas sorban állás elkerülése érdekében érdemes megvenni előre az időponttal szóló jegyet, az a vatikáni múzeumok. Természetesen ez is a Vatikánban van, ugyanígy a .va végződésű a webcíme, viszont tulajdonképpen semmi köze nincsen a Szent Péter bazilikához, illetve annak a honlapjához, tehát a jegyvásárlás is teljesen különállóan. Itt szintén egy megújított honlapon keresztül lehetséges, ez a link is ott lesz majd a leírásban természetesen. Itt mindjárt egy felugró ablak fogad bennünket, amelyben közlik, hogy május 24-én majd csak 1 órakor fog kinyitni, stb. Ezt pillanatban ez van, nyilván holnap más lesz, lehet, hogy legközelebb semmi nem lesz, mindenképpen érdemes figyelembe vennünk a programunk tervezésénél. Most pillanatban nem foglalkozom, különösebben vele bezárom. Természetesen jegyet szeretnénk vásárolni a múzeumba, tehát oda megyek, itt kapunk néhány lehetőséget a múzeumokba, a vatikáni kertekbe, a nekropoliszba, a nyári rezidenciára, stb. Most ebben nagyon nem mennék bele. Én a múzeumokra kíváncsi vagyok, de a vatikáni kerteket is megnézném. Tehát ezt fogom választani. Egy kis türelem. Megérkeztünk, ha jól emlékszem, 26, 27, 28, 29-én vagyunk Rómában. Választjuk most akkor 28-át, és ketten szeretnénk menni. Természetesen ez az oldal sem tud magyarul, mint látjátok, ez csak olaszul és angolul beszél. Hiába adtuk meg az előbb, hogy ketten megyünk, hiába adtunk meg dátumot, teljesen mindegy, újra meg kell adni. 2 személy, május 28. A vatikáni kerteket válasszuk ki. Itt fontos megjegyeznem, fontos megjegyeznem azt, hogy amennyiben a vatikáni kertekbe veszünk jegyet, mint most tesszük azt ebben az esetben, az a jegy érvényes a vatikáni múzeumokba és a Sixtus kápolnába is, tehát nem kell külön jegyet vásárolni arra. Tehát az a Vatican Gardens jegy, ez nekünk tökéletesen elegendő arra, hogy akár egy napot töltsünk ott. Tehát ezt kell itt kiválasztani ebben az esetben. És egy egyedülálló, csoportos család, zarándok, stb. Mi család vagyunk, kiválasztottam ezt, ez csak egy statisztikai dolog szerintem. Némi tekergés után már itt vagyunk végre 28-án, de ha akarunk, választhatunk más napot is, de maradjunk a 28-ánál. Itt nagyon sokféle ajánlat van, ez a különböző árakon, különböző szolgáltatásokkal, és ez az első az, amit mi kiválasztottunk tulajdonképpen, ami nekünk majd megfelelő lesz. Ha rábökünk erre a kis nyilacskára, akkor egy felugró ablak kinyílik, és abban további információkat láthatunk, többek között az árral kapcsolatban is, illetve ami szerintem még lényeges az az, hogy ez a túra egy nyitott oldalú busszal lesz, mert hogy én nem szeretnék sokat gyalogolni, és ez a túra is 45 percet vesz igénybe, és majd csak ezután fogunk menni tulajdonképpen a vatikáni múzeumokba. Tehát az időbeosztásnál erre figyeljetek, hogy azért itt nagyon sok időt el lehet, és hát érdemes is eltölteni. Tehát 28-as témmel, 2 személyes témmel, azt már kiválasztottuk, itt van fölül egyébként. Lehetne módosítani, de most nem akarjuk. Én ilyen jegyet szeretnék vásárolni, tehát book.
Itt elvileg megadtunk már mindent, ott fölül szerepel, mindenhol szerepel, de valami okból kifolyólag mégsem szerepel az, hogy 2 darab teljes erőjegyre lenne szükségünk, és abban a pillanatban, itt a jobb oldalon láthatjátok is, hogy már végre frissült az aktuális fizetendőre, ami 80 euró. És alul pedig láthatjuk, lejjebb tekerve, hogy az adott napon mikor is van lehetőség arra, hogy ilyen jegyet vásároljunk. Ugye itt a délelőtti időpontok, ezek az ebéd környék időpontok, délután időpont erre a napra nincs is, ezek szerint. Én korán kelő ember vagyok, szeretek reggel indulni, kiválasztom ezt a kora reggeli, 8 óra 30-kor már ott kell lenni, erről majd beszélek később. 2 embernek ez nekem megfelelőnek tűnik, végrehajtás. Itt egy összefoglaló oldalt kaptunk, amelyben az eddig 23-szor megadott adatainkat összegzi. 28-án 8 óra 30-kor 2 személy 80 euróért fog menni oda. Eddig jó. Manager data. Itt annak a nevét és az összes egyéb kívánt adatait kell megadni, aki a jegyvásárlást végzi, függetlenül attól, hogy ő esetleg részt is vesz-e ténylegesen majd a látogatáson, avagy sem. A lényeg az, hogy vezetéknév, nem, melyik országból jött, melyik városból, mikor született, e-mail cím, az e-mail címet meg kell erősíteni, mobiltelefonszám, és hogy milyen nyelven kíván kommunikálni, nincs benne a magyar. És itt pedig a résztvevők listája, őnekik érdekes módon már csak a nevére kíváncsi, a vezetéknév és a keresztnév, vezetéknév, keresztnév. Én most itt nyilván nem írok be adatot, de lényeg az, hogy ezeket ide akkor is be kell írni a nevet, hogyha ő itt is szerepel. Tehát ő ott lesz a helyszínen, és az ő nevük fog szerepelni a jegyem. Még mindig bocsánat, hogy hol járunk, igazolni kell, hogy nem vagyunk robotok, el kell fogadni a felhasználói feltételeket, ha valaki akarja, végigolvassa, jó hosszú, én most nem fogom, és föl lehet iratkozni egyfajta hírlevélre, különböző ajánlatokra, ezt én most nem fogom megtenni, ez nem kötelező, és vásárlás. Most nyilván nem lép tovább, hiszen én nem vásároltam ebben a pillanatban, és nem is fogok, nem tudom megadni az adataimat. A vásárlás ugyanúgy egy bankkártyás fizetéssel folytatódik, és a bankkártyás fizetés után azonnal e-mailben megkapjuk a belépésre jogosító vouchert, ami majd szintén nem a jegy, de majd erről is beszélek a későbbiekben. Tehát ennyit tudtunk itt tenni. Az előre megvásárolt voucher ebben az esetben is hasonló előnyöket nyújt, mint a Szentpéter Bazilika esetében, elkerülhető a hosszas sorban állás. A jeggyel együtt kapott információkban azt kérik, hogy 30 perccel előtt, a foglalt időpont előtt legyünk a helyszínen és mutassuk be a vouchert, itt viszont nem engedtek be bennünket, egy perccel sem korábban bennünket, mint a foglalt időpont, és itt is kérik a személyazonosság megállapítására a megfelelő okmányokat. A belépés után a vouchert, ugye az nem jegy, még érvényesítetni kell valamelyik belső asztalnál vagy ablaknál, megfelelő információk vannak, és az ott kapott jegyekkel tudunk ténylegesen belépni a múzeumok területére. A harmadik hely, ahová érdemes előre megvásárolni az időpontra szóló jegyet, az a Colosseum. A Colosseum oldalán egy kicsikét könnyebb dolgunk van a jegyvásárlás során, nem olyan bonyolult a procedúra. Különböző csoportos iskola egyéb túrák vannak, mi egyedülállók vagyunk, azt fogjuk majd választani, és mielőtt elfelejteném, ez az oldal is angolul, olaszul, nem tudom milyenül, és spanyolul beszél, maradok az angolnál, illetve ez már nem a Vatikán része, és nem is .va végződésű a weboldal címe, mint látjátok, viszont ez a Colosseum hivatalos jegyvásárlási oldala, ennek a linkje is szerepelni fog majd alul a leírásban. Tehát egyedülállóak vagyunk, úgymond, tehát nem csoportos, nem iskola, stb. Ezt fogjuk kiválasztani. Ezen belül kapunk többféle ajánlatot, különböző lehetőségek, különböző árakon, természetesen fesztivál, amely minden szintre, a föld alatti részekre, vagyis hát a padlószint alatti részekre is enged betekintés, vagy például a legfelső szintre is fel lehet jutni ezzel a fajta jeggyel.
Én most azt fogom választani, amiben úgy nagyjából a mindenki által igényelt látványosság benne van, és ez pedig a 24 órás Colosseum Roman Forum Palatini jegy. Fel van sorolva, hogy miket tartalmaz, nekünk ez bőven elegendő, és egyébként ez az egyik legolcsóbb jegy, 18 euró, meg szeretném vásárolni. Itt kíváncsi arra, hogy hány jegyet akarok, 2 változatlanul, kíváncsi arra, hogy mikor szeretnék menni. Mondjuk, ha jól emlékszem, 28-ára nincsen még programunk, vagy van már, de van. Akkor menjünk 27-én délután. Ha tudunk, itt is, mint látjátok, délelőtti, kora délelőtti, délkörnyéki, délutáni, kora délutáni és késő délutáni időpontok van, mivel nem tudjuk, hogy mikor érkezünk, menjünk ide mondjuk ekkor. Az előbb ugye kiválasztottuk, hogy 2-en vagyunk, de hiába tettük, mert itt is újra meg kell adni, hogy 2 darab jegyet szeretnénk. És itt már is frissült a történet, 36 euróba fog mindez nekünk kerülni, és még 15 percünk, illetve már nincs annyi van arra, hogy ezt a vásárlást befejezzük. Nincs több tennivalónk, ha csak nem valami extra jegyet szeretnénk vásárolni, tehát folytatás. A vásárlás összegzését mutató oldalra jutottunk. Kedden, május 27-én 2025-ben természetesen délután 5 órakor 2 személy számára 36 euróba fog kerülni a jegy. Itt is szükséges megadni a látogatók adatait, itt a foglalóra nem kíváncsiak. Keresztnév, vezetéknév, másik látogató keresztnév, vezetéknév. Ha megadtad, confirm. Nem fog tovább engedni, mert nem adtam meg az adatokat, de lényeg az, hogy majd későbbiekben vásárolni kell, megadjuk az adatokat, ott e-mail címre is kíváncsi, nem szükséges feliratkozni, lehetséges vásárolni feliratkozás, illetve regisztráció nélkül is. El kell fogadni ott is a felhasználási feltételeket, meg az adatkezelési szabályzatot, mert itt olyan is lesz, ha jól emlékszem, és ezután megerősítjük a foglalást, ott is egy confirm gombra, és a fizetés szokásos módon bankkártyával történik, és a bankkártyás fizetés után megtörtént a jegyvásárlás. A jegyeket a Colosseum esetében is e-mailben fogjuk megkapni azonnal, és itt is a jegyvásárlás célja az a sorbanállás, a hosszas sorbanállás elkerülése természetesen. Fontos tudnivaló a Colosseum jeggyel kapcsolatban, hogy az időpontra vásárolt Colosseum jegyen feltüntetett időpont kizárólag a Colosseumba történő belépésre vonatkozik. A belépés helye a jegyen megtalálható, a térképen a 2-es számmal van jelölve. Ide kell a vásárolt jegyen a szereplő időpont előtt nagyjából 15 perccel érkezni. Itt is megvan azért az a 15 plusz-minusz 15 perces tolerancia. A Forum Romanum területére ehhez az időponthoz képest 24 órán belül előtte vagy utána bármikor beléphetünk, de csak egyetlen alkalommal. Tehát nem kötelező közvetlenül a Colosseum látogatás előtt vagy után oda menni, bár mivel egymás mellett vannak, nyilván a legtöbb látogató egymás követően nézi meg ezeket a látványosságokat természetesen. A Forum Romanum legkézenfekvőbb bejárata közvetlenül a Colosseum mellett található. A jegyen is megtalálható a térkép, és ott a 3-as számú bejáratról van szó, valamint nagyon közel van az 1-es számmal jelölt bejárat is. Ennek megfelelően ezeknél a bejáratoknál sorakoznak a legtöbben. Az idegenvezetők is ott viszik be a csoportjaikat, nézzétek meg, mennyien állnak ott sorba, kerülendő szerintem. Ezen kívül még 4 bejárat van, melyek közül 3-at ajánlanék. Az egyik a 4-es számmal jelölt. Itt előfordulhat, hogy a jegyvásárlásért sorban állnak, de a jeggyel már rendelkezők pillanatok alatt bejuthatnak. A térképen 5-ös számmal jelölt bejáratról én nem tudok semmit, viszont még 2 helyet ajánlanék, amelyek közül az egyik nem is szerepel a jeggyel kapott térképen, pedig igenis ott van a bejárat, sőt, még jegyet is lehet ott vásárolni. Ez az általam piros 7-es számmal jelölt helyen van, és láthatjátok az utca nevét is ott egy kicsit jobbra. Ez egy viszonylag új bejárat, korábban csak forgókapus kijárat volt itt, most már bejárat is van.
És van még egy kevésbé ismert lehetőség, a térképen 6-os számmal jelölt bejárat. Nem mindenki számára egyértelmű, hogy a Colosseum Forum Romanum Palatin jegy ide a Traianus Forumra is érvényes. Ennek a bejáratánál szinte soha nincs senki. Ide belépve egy kazamata-szerű alagutat találhatunk, amely átvezet a Via del Fiore Imperiale alatt a Forum Romanumba, tehát az innen is megközelíthető sorbanállás nélkül. A kazamata alagutat is pirossal jelöltem a térképen. A 7-es és 6-os számmal jelölt bejáratoknál nulla sorban állásra lehet számítani, továbbá a 4-es számú a videón is éppen látható bejáratnál is valószínű a szinte azonnali bejutás, amennyiben rendelkezünk előre megvásárolt jeggyel. Fontos megjegyzések következnek. A Forum Romanum területén több WC mosdó is található, amely azért figyelemre méltó, mert egyébként nagyon kevés nyilvános illemhely van Rómában, turista meg rengeteg. Az említett valamennyi hely, tehát a Szent Péter Bazilika, a Vatikáni Múzeumok, a Colosseum és a Forum Romanum is közös vonásuk, hogy az időre történő belépés után annyi időt töltünk ott, amennyit csak akarunk. Ha órákat akarunk ott mászkálni, minden szó nélkül megtehetjük, nincs időkorlát. Senki nem fog minket kiküldeni. Külső irodák által hirdetett jegyek vásárlásakor sűrűn találkozhatunk a Skip the Line, vagyis hagyj ki a sort megjelöléssel. A sort a fentebb említett hivatalos oldalakon vásárolt jegyekkel is ki tudod hagyni, mint azt láthattad, csak olcsóbban. A biztonsági ellenőrzésen pedig mindenkinek át kell esnie, nincs kivétel, tehát olyan, hogy Skip the Line jegy voltaképpen nem is létezik. Következzék néhány gondolat a Trevi kultról, megéri. A szűk teresként tömeg van, mindig. Én nem próbáltam, de állítólag, ha nem akarsz tömegben ott lenni, akkor éjjel 2-3 óra körül kell oda menni. Akkor is lesznek ott turisták, de nem lesz tömeg. Nem túl régen itt is újítottak, miszerint a szökőkút szintjére, mert ugye az lejjebb van, mint maga a tér, nem engednek le korlátlan számú látogatót, hogy ezzel növeljék a látogatás élvezeti értékét, ugyanis természetesen mindenki azért megy le az alsó szintre, hogy ott elkészítse saját selfie-t a háttérben a valóban szép szökőkúttal. Ez a tömegben lögdösödve, válvetve a turisták sokasága között nem kivitelezhető, tehát kordonokkal kialakítottak egy sorban álló sávot a tér keleti oldalán, és ezen keresztül haladva, kivárva a sorunkat a tér szintjéről a lejjebb lévő szökőkút szintjére az ott dolgozó rendezők által szabályozottan lehetséges a lejutás. Viszont ezt a szabályozást csak reggel 9 és este 9 között működtetik, a fennmaradó időszakban nem. Tehát ha mondjuk odamész egy reggel, és ezt úgy időzíted, hogy kb. 8:30 körül lejuss a szökőkút szintjére, és ott lenni is maradsz, akkor már nyert ügyed van. Ugyanis az alsó szint kiürítését a rendezők 9 óra előtt megkezdik, azért, hogy időben elkezdhessék a szabályozott lejutást. És ahogy lassan ürül az alsó szint, kellő kitartással egyszer csak azon veszed észre magad, hogy szinte egyedül vagy odalent, és elkészítheted a kívánt álomszelfidet. De egy nagyon fontos dolog, ez a reggeli látogatás ne hétfői napon legyen, ugyanis hétfőnként déli 12 óráig tisztítják a szökőkút medencéjét, tehát akkor nincs értelme oda menni egyébként sem. Néhány gondolat a közlekedésről, tényleg csak dióhéjban. A tömegközlekedés meglehetősen olcsó, egy jegy 1,5 euró. A jegy 100 percig érvényes, akárhányszor le, fel, átszállsz ezen időtartamon belül, szabályos vagy. Ezzel csak az a kivétel, hogyha metróval utazol, és kijössz a metró területéről. Buszra ebben az esetben is átszállhatsz a 100 percen belül, és folytathatod az utazásod, és továbbra is átszállhatsz, ha éppen olyan van. Metróról metróra is átszállhatsz. De ha egyszer kijöttél egy metrókapun, a metróba már nem tudsz visszamenni ugyanazzal a jeggyel, hiába vagy még a 100 perces intervallumon belül. Arra is érdemes figyelni, hogy a 100 perc mikor kezdődött, ezt neked kell észben tartanod, mert a jegyen nincs rajta. Mint hogy arra is neked kell figyelned, hogy mondjuk egy 2, 3 vagy 5 darabos jegyet vásárolsz, ez egyébként fizikailag csak egy darab jegy, azon még mennyi utazási lehetőség maradt, nincs rajta feltüntetve. Nagyon egyszerűvé teszi a tömegközlekedés a bankkártyás fizetés, szerintem a legkönnyebb. A metrón mindenhol, a buszok nagy részén is elérhető ez a módszer, csak oda kell tartani a bankkártyát a leolvasóhoz, és már is elindult a 100 perc.
ellenőrzés esetén pedig a jegyként használt bankkártyát kell felmutatni az ellenőrnek, viszont a rendszer működéséből adódik, hogy minden utasnak külön bankkártyával kell rendelkeznie, és ebben az esetben is neked kell figyelned a 100 perces érvényesség lejáratára. Tehát nem tudsz egy bankkártyával 2 jegyet vásárolni, hogyan is tudnál. Szerintem a taxi is egy megfontolandó közlekedési eszköz, különösen érkezéskor, hazautazáskor, a repülőtér és a szálláshely között. Nem kell a csomagjainkat vonszolni a többire kockaköves utakon, nem kell leföl lépcsőzni a metrón, csatlakozást keresni, stb. A római taxi fehér, mindig. Amennyiben a szálláshelyünk az Aurelian falon belül van, azon belül bárhol, a repülőterek és a célpont között mindkét irányban fix tarifa van meghatározva. Ez a Fiumicino repülőtér esetében jelenleg 55 euró, a Ciampino esetében pedig 40 euróban van meghatározva. Utasok, csomagok számától függetlenül. Ez a fix tarifa egyébként a hivatalos taxik esetében az ajtón is fel van tüntetve. Ettől függetlenül előfordulhat, ismerőseink körében volt rá példa, bár nem repülőtéri fuvarban, hogy a taxis a kiszálláskor a taxiórában által mutatott összegtől függetlenül leszámolta a személyeket, a csomagokat, és a kijött eredményt megszorozta 5-tel, így kiszámolva a szerinte jogos viteldíjat. Ilyen esetben vegyétek el a telefonotokat, csináljatok egy képet az autóról, a rendszámról természetesen, és simán fenyegessétek meg a taxist, hogy fel fogjátok jelenteni a Guardia de Finanzánál. Nem a policia, nem a gendarmerie, nem a carabinieri, Guardia di Finanza. Garantáltan csak a jogos összeget fogjátok fizetni. És végül engedjétek meg, hogy a saját erősen szubjektív nézőpontomból is értékeljem a Rómában töltött 4 napunkat. Süti, pékárú, szendvics, kávé, fagyi, gusztusosak és jók, vitathatatlanul. De vigyázz, mert ha valahol például lattét kérsz, akkor egy pohár meleg tejet fogsz kapni, de latte macchiatót már kérhetsz, abban kávé is lesz. Azon se lepődj meg, ha a foglalt szálláshelyeden, ahol reggelit is ígérnek, a reggeli csak egy kávé és egy croissant lesz, ez ugyanis a római reggeli. Nem meglepő, hogy Rómában is nagyon finom tésztákat lehet enni. Ezek és minden más ételjelölő dolog kipróbálásához azt javaslom, hogy ne a turisták tömege által látogatott helyeken keressetek vendéglőt, menjetek be egy szűk mellékutcába, valahová egy turisták által kevésbé látogatott helyre. Lehet, hogy kizárólag olasz nyelvű lesz az étlap, de ez még akár jó is lehet. Ne rettentsen el senkit. Ellenkezőleg. Mi a Trastevere negyedben, egy kis bárban, ez itt nem feltétlenül az általunk bárnak nevezett szórakozóját jelenti, nagyszerű reggelit ettünk, kitűnő kávét ittunk, és még drága sem volt. Róma történelmi jelentősége kétségbe vonhatatlan. A történelmi és vallási jellegű épületek, a romok mind-mind nagyon érdekesek. Ezek közül szerintem magasan kiemelkedik a Szent Péter bazilika, amely minden szempontból egy rendkívüli építmény, látogatása kötelező, én úgy gondolom. A Vatikáni Múzeumok kiállítótermei és műtárgyai is különlegesek. Már volt szerencsém bámészkodni a párizsi Louvre termeiben is, ahhoz tudom hasonlítani, mind a nagyságát és szépségét, mind a kiállított műkincsek jelentőségét és számát tekintve. Sok más mellett láthatók itt Leonardo da Vinci, Vasari, Veronese, Caravaggio, Van Gogh festmények, Rodin gondolkodója, a nyolcszöglető udvaron látható a Laokon csoportszobor, a Rotundán pedig Nero császár 10 tonnás márvány fürdőkágyát is megnézhetjük, ott is lukas a mennyezet. És persze nem mehetünk el szólni a Raffaello termek freskói mellett sem, meg nyilván gyönyörűek. Az én kedvenc helyem itt talán egyébként a térképek terme volt. Nézzétek ezt a mennyezetet! A Pantheon is lenyűgöző építmény, bár ez tulajdonképpen csak egyetlen kör alakú étterem, egy félgömb alakú kupolával és egy furcsa szögletes bejárattal, ami szinte mintha nem is illene hozzá, de éppen ettől különleges. És amely még be is ázik, mert lukas a teteje. És ott van a rengeteg templom, bazilika, amelyek közül többet is érdemes megnézni. Bizonyan emlékeztek Dan Brown Angyalok és Démonok című könyvére, illetve az ebből készült filmre. Ezekben a Piazza Navona mellett szerepel a már említett Szent Péter bazilika és maga a Szent Péter tér, a szintén említett Pantheon, a Santa Maria del Popolo,
a Santa Maria della Vittoria, ezeket a regénytől függetlenül is érdemes megnézni. A Basilica Papale di Santa Maria Maggiore, ahová temették Ferenc pápát, a Basilica di San Giovanni Laterano, a lateráni keresztelő Szent János bazilika, a második legfontosabb bazilika a Szent Péter bazilika után. Itt van például a pápai trónus elhelyezve. Vagy a Basilica of San Pietro in Vincoli, a Trastevere negyedben található Basilica di Santa Cecilia in Trastevere, amely bejárata napjainkban építkezés miatt be van csomagolva, és ha valaki nem keresi, simán el is megy mellette. Az ugyanebben a negyedben található Basilica di Santa Maria in Trastevere egyaránt megér egy látogatást. De, mindig van egy de. A turisták ilyen mérvű tömege, amit mi tapasztaltunk, az nagyon sokat levon a kirándulás élvezeti értékéből. Egy például a Colosseum közelében a Via del Fiori Imperialin található Roma Official Tourist Info Point belső udvarán van egy nyilvános WC. Az ottani aktuális tájékoztatás szerint 45-50 percet kellett volna sorba állni a bejutáshoz. Ezért is fontos a Forum Romanum. De említhetném a spanyol lépcső alatt látható Fontana della Barcacciát, a bárkaszökőkutat is, amely szinte megközelíthetetlen volt a tömeg miatt. Ennél durvább már csak az említett Trevi kult volt, nem nagy túlzás, ha azt mondom, hogy ezen a téren úgy kellett átverekedni magunkat. Tisztában vagyok vele, Róma történelmi város, mégis túlságosan sok mellékutcában láttunk lepukkant, omladozó vakulatú házakat, és mindenhol össze-vissza vannak firkálva a falak. Nevezhetnénk őket graffitinek is, de sajnos nem Banksy-féle és Banksy színvonalú graffitikről beszélünk. Ezek egyszerűen csak össze vannak firkálva és elcsúfítják a máskülönben szép kis utcácskákat. 2025 ide, jubileum oda, nagyon sok helyen, de tényleg nagyon sok helyen palánkok sorával eltakart építkezések, felújítások során becsomagolt épületek sokaságát láthatjuk. Például a Piazza Navona délnyugati oldalán is be van csomagolva egy épület, amely nagyjából a tér hosszának egyharmadát teszi ki. Ez idáig rendben is van. Még az épület formája, meg ablakai is meg vannak jelenítve rajta, oké. Viszont a csomagolás egy jó részét egy hatalmas Prada reklám díszíti, nem illik oda. Összefoglalva, Rómába mindenképpen megéri ellátogatni. Szerintem már ahhoz is 4 teljes napot kell itt tölteni, hogy a kötelező és még néhány más érdekesebb látnivalót megnézhessük annélkül, hogy rohannunk kellene a városban. Éppen ezért érdemes előre megtervezni az utat. Honnan, hová fogunk majd menni, hogy kevés legyen a céltalan tévegés, mely során csak a fölösleges kilométereket gyűjtök és haszontalanul telik az idő. E tervezés alapja véleményem szerint a korábban említett helyszínekre szóló belépők hónapokkal előre történő megvásárlása, kivéve a Colosseum, mert ugye oda csak maximum 1 hónap előre lehetséges a jegyvásárlás. Ilyen módon esetenként órás sorbanállások bosszúságát kerülhetjük el, szerintem megéri. A tervezés során eleve kérdőjelet tennék a 2025 évre, mivel ez jubileumi év, a szokásosnál 2-3-szor több látogatóval. Ez persze önmagában nem kizáró szempont, pláne nem, ha valaki zarándokként szeretne idejönni, hiszen akkor éppen ez az év, amikor jönnie kell. De átlagos turistaként mindenképpen elkerülném azokat az időpontokat, amikor a jubileum valamilyen kiemelt rendezvényet tartják a városban, amelyek időpontját meg tudjátok nézni a korábban mutatott honlapon. Ismét megemlítem, hogy a fontosabb látnivalók bejáratánál mindenképpen kell minimális néhány percnyi sorbanállásra számítani, ugyanis a kötelező biztonsági ellenőrzésen mindenkinek át kell esnie. Nem létezik olyan jegy vagy olyan vezetett túra sem, amellyel ez kikerülhető lenne. Továbbá, azt szintén említettem korábban, több helyen kérik a személyazonosság igazolását is, hiszen a jegyek névre szólnak. Tehát nem árt erre is készülni. Az előre megvásárolt jegyeket, vagyis inkább vouchereket nem kell kinyomtatni, a telefonunk is nyugodtan bemutathatjuk őket, teljesen rendben van. Hirtelen ennyi jutott eszembe Rómával kapcsolatban, az ott tapasztaltakkal kapcsolatban. Remélem, hogy nem volt fölösleges ezek megosztása. Ha tetszett, nyomj egy lájkot, ha kérdésed vagy észrevételed lenne, kommentben tedd meg, bár nem vagyok Róma úti kalauz, sem idegenvezető, amire tudok, válaszolni fogok.
Ha eddig esetleg nem láttad volna, nézd meg a Harmadik Menet csatorna első bemutatkozó videóját, hát ha ott is találsz megnézésre érdemes dolgokat, valahol itt látható. És ha érdekesnek találod és biztos akarsz lenni abban, hogy mindenről időben értesülsz, kérlek iratkozz fel a csatornára. Ígérem, a következő videóban visszatérek a csatorna eredeti témájához, és a megkezdett történetben végre valóban Angliába érünk. Köszönöm a figyelmet. Sziasztok! Ha érdekel a történetünk, hogy milyen külföldön akár 50 fölött újrakezdeni, maradj velünk! Ha tetszett, nyomj egy lájkot és ne felejts el feliratkozni, hogy ne maradj le semmiről. És természetesen örömmel várom a kommenteket is, oszd meg velem a te történeted, gondolataid, tedd fel kérdéseid. Köszönöm a figyelmet!